No, hát sziasztok, nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Hát mostanában egyre többet beszélgetünk a Fediverzumról és az elosztott distributed hálózatokról. Ugye nem véletlenül, legutóbb például a Facebook összeomlása, vagyis hát a Meta rendszereinek az elérhetetlenné válása megmutatta azt, hogy mi van akkor, ha egy nagy cég birtokol egyedül valamit, és ha azzal történik bármi, akkor nem tudunk egymással adott esetben mondjuk beszélgetni. Jó, mondjuk persze minket annyira nem érint, mondjuk informatikusokat, de aki például szinte csak ezen kommunikál a családjával. Na most én egy olyan projektet szeretnék bemutatni, ami szerintem borzasztó izgalmas, nagyon érdekes technológiákon alapul, és remélem, hogy nem fog ez is elhalni, mint a többi nagyszerű kezdeményezés, vagy nem kezd el úgy döcögni, mint azok. Majd arról is egy pár szót beszélünk, hogy milyenek ezek, vagy mik ezek konkrétan. Na most a weboldal címe, ez fenn lesz majd egyébként a videó alatt, nyilván ez is, tryquiet.org, a Quiet Chatről van szó, ami szeretne valamiféle Discord-szerű program lenni, és hát én nagyon-nagyon örülnék neki, van már egy pár ilyen kezdeményezés, de valahogy egyik sem volt tökéletes. Na most, hogy ebben mi a jó? Ugye itt rögtön a főoldalon hirdetik, látjuk is a kis képet, hogy milyen chat, és hogy hát soha többé vissza se nézni, úgy itt hagyni a nagy cégeket. Hát szép kezdeményezés, viszont ami nagyon szimpatikus, látjuk itt az elején, hogy App Store, Google Play, Linux, Windows, macOS, tehát multiplatform, ami nagyon sok hasonló open source kezdeményezésnél például nincs meg. Tehát ez már nálam egy nagyon fontos dolog, mert nagyon sokszor Discord üzeneteket is buszon olvasok, vagy munkában rápillantok például, mikor nem lát senki, ugye? Titokban. Tehát, hogy nincs sok ideje az embernek, szereti azt csinálni más is, hogy mobilról ellenőrzem, vagy a macOS-es gépen rápillantok valamire, hogyha éppen nem a Linuxos gép előtt ülök, és akartam mondani, hogy vannak ilyen pici mini PC-k, ezt be is hozok egy ilyen mini PC, 12 volt 2 amper, nem tudom, hogy kinek vannak hasonlók, nem csak ilyenek vannak, hanem hát mindenféle, ezek azok. Ugye nekem is van például androidos mini PC, meg nagyon sok hasonló ilyen kis gép van, ugye maximum 24 wattot fogyaszt, és nagyon-nagyon hálásak. Ezek ne téveszenek meg senkit, komplett asztali PC-k, ez például Windows 11-el van, komplett Linuxos rendszerként fel lehet telepíteni, például akár egy desktop Ubuntu-t, vagy akármi mást is rájuk, és ezt úgy lehet használni, mint akármilyen más PC-t, csak nagyon keveset fogyaszt. Hogyha ezekre feltelepítünk egy-egy ilyen applikációt, akkor ezt távolról is gyakorlatilag bármikor elérhetjük. Na de haladjunk is tovább. Tehát control your own data, no required server, tehát a saját adatodat te kezeled, nincs nagy cég, ami ezt kezeli. Nem kell szerver hozzá. Hát ennek is vannak azért hátulütői, mert hogyha elfelejted a jelszót, vagy tönkre megy a laptopod, akkor még mindig be tudsz jelentkezni majd egy másik gépről, cserébe valahogy majd visszaszerzed az accountot. Na most, hogyha nincs szerver, akkor itt felmerül a kérdés, akkor most mit csinálsz? Mivel a Quiet jelenleg egy erősen fejlesztés alatt álló projekt, és nagyon, nagyon érdekes, de hát bizonyos funkciója azért még nincsenek kész, majd mindjárt láthatjuk, ahogyan leírja magát, tehát közösségeket létrehozhatsz, csatornát csinálni, csetelni, csevegni a tagokkal, küldetés, hogy mi a küldetésük, ami nagyon szépen hangzik, csak hát a roadmap, ugye írja, hogy van már team chat, nem kell e-mail, nem kell telefon, végponttól végpontig titkosítás, csatornák, képeket, fájlokat lehet már küldeni, billentyűzettel is lehet bizonyos dolgokat vezérelni, desktop applikáció, és hát Android iPhone, de még például iOS notification értesítés nincs. Tehát még nagyon sok minden itt azért nincs megvalósítva, de láthatjuk, hogy itt a főbb dolgokat azért kiemlik. Hát ingyenes, open source, lehet csatlakozni, segíteni őket, és itt legalul van két link. Na most én ezt erőszatettel használom, ez a GitHub-os link, ahol mindig van egy ilyen, hogy releases, és ha ide kattintok, látjuk, hogy ez február 12-én frissült. Na most itt van például AppImage, DMG, ugye a macOS-ekre, és egy setup exe, meg át a source code. Na most én ezt az AppImage-et előre letöltöttem, és kukkantsunk is bele akkor, hogy hogyan működik.
Hopp, ezt letenni akartam egy pillanatra. Tehát ha behozom a letöltések könyvtárat, akkor jobb gomb, tulajdonságok, jogosultságok, be kell jelölni, hogy a fájl futtatható, AppImage-eknél ugye ezt kell csinálni. És elindítjuk. És elindul a Quiet, és azt látjuk, hogy adjunk meg egy invite kódot. Hogy lépünk kapcsolatba másokkal, hogyha nincs szerver, ilyen invite kódokkal a legtöbb program így működik, vagy create a new community, hozzunk létre egy közösséget, azt mondom, hogy Puppy Linux HQ, mint headquarters, ugye? És akkor continue. Felhasználó nevem mi legyen, és regisztrálom, és e-mail létre is jött. Ennyi volt. Itt meg tudjuk nézni, ha a szerver nevére kattintunk, ezt a bizonyos community linket. Ezt, ha megosztjuk másokkal, akkor meg tudunk írni tagokat, vagy ezt a QR kódot elküldjük valakinek, és akkor belép, ugye ez van mobilra, és például ott akkor egész könnyen rá tudunk kattintani, és már működik is. Vagy leave community, hát ezt azért nem kéne, meg van egy ilyen about quiet, hogy mégis melyik verzió. Ebből kilépek, itt csatornát lehet hozzáadni, azt mondom, hogy legyen egy bash csatorna például, és akkor itt a bashben lehet cseverészni, mit tudom én, küldjünk be egy fotót, Sirius Sam fotót például, és itt is van, és akár küldhetek erre egy smiley-t, látjuk, hogy vannak emojik, ez már működik. Ami nincs még, nincsenek adminok, moderátorok, nem lehet kifejezetten szabályokat létrehozni, törölgetni, ami hát egy chaten, egy IRC-n, egy Discordon alapvető fontosságú, és nincs még privát csatorna. Na most viszont óriások vállán van, ami nekem nagyon tetszik. Tehát az, hogy például IPFS alapú a Tor már egy kipróbált hálózat, tudjuk, hogy működni fog maga a chat, és jó, hát ettől most biztos sokan óckodnak, hogy Tor hálózaton megy, de az egy architektúra, ilyen szempontból kell nézni, tehát, hogy magát a protokollt használja. Ez olyan, mint hogy a BitTorrent kialakítását használja. Nagyon sok program használ például mindenféle ilyen Ethereum, vagy Bitcoinhoz hasonló lánc technológiákat distributed hash table, ez is nagyon hasonló, ugye minden elosztott technológia épül valamire. Most itt látható egy kocka, ez például az IPFS, amit ha én megnyitok, akkor azt lehet látni, hogy hát ez így indul egyébként, ez egy IPFS desktop alkalmazás, ezt meg is nézhetjük, ezt is feltüntetem majd, a webcíme ipfs.tech, egy bolygóközi fájlrendszer, Interplanetary File System, szó szerint azt jelenti, és van például egy AnyType applikáció is, ami IPFS-t használ, ez a TriQuiet is használ alapnak, ami nekem nagyon tetszik. A lényege ennek az egésznek, látjuk Wikipédia is van, és már szolgáltatók is vannak erre, lényege, hogy elindítasz egy ilyen desktop applikációt, és otthonról például itt a Files-nál feltöltesz egy fájlt, majd kap egy Content ID-t, és innentől kezdve, ha publikálod, meg kell nyomni, hogy Publish to IPFS, onnantól kezdve mások számára is elérhető lesz. Most gyakorlatilag megadhatnám ezt a képet is, ugyanezt, amit néztünk az előbb, és ezt lehet Copy Content ID, tehát kimásolom, vagy Share Link, megosztom a linkjét, addig nem sok értelme van, amíg ezt nem publikálom, tehát úgymond nem lesz jelen, nincs kiajánlva megosztásra. Tehát jó, hát ezzel is meg lehet osztani mondjuk. A lényeg, hogy gyakorlatilag ezzel, hogyha például publikálom IPNS-re komplet weboldalakat is lehet, tehát megváltoztatod a weboldal tartalmát, akkor újra kéne generálni a Content ID-t minden alkalommal. Viszont ezzel az IPNS-sel, ha csak ezt adod meg valakinek, az alatta lévő tartalom majd dinamikusan változhat, ő mindig megkapja ezt az egy content azonosítót, és akkor a komplet új weblapot úgy hoztolhatod otthonról egy ilyen mini PC-ről, hogy gyakorlatilag ugye ennek a technológiája az, hogy minél többen nézik, töltögetik, azok egymástól is töltögetnek, és minél többen töltik, annál gyorsabb. Tehát gyakorlatilag ezzel megszűnik a DDoS támadás egy szerveren, tehát egy sebezhetőség már kilőve. Jó, hát még marad 1000 persze. És hát itt látunk olyat, hogy jó pinning
Ez az egyik, ami talán furcsa lehet. Ez azt jelenti, hogy ez fontos, ezt meg kell őrizni, és minden tartalomnál ezzel azt üzened a nodoknak, hogy ez kell, és erre léteznek már pinning szervizek, tehát elő lehet rendesen fizetni cégeknél IPFS szolgáltatásra, és a te tartalmadat azt ott is replikálja ezzel a pinninggel lényegében. Hát vannak erre komoly repók, például Alpine csomagoknak a repója, és lehet IPFS-től telepíteni például, ami azt jelenti, hogyha 10-20-an üzemeltetünk ilyen miniszerveren egy Alpine repozitorit, akkor gyakorlatilag mind a 10 gépre tükröződik, és akkor még gyorsabban lehet tölteni ebből a repóból. Nagyon érdekes technológia, olyan rettenetesen nem bonyolult, de nagyon-nagyon el tudja vinni az embert. Alapszinten nem bonyolult, természetesen, ha valaki akar klasztereket, fürtözött hálózatokat üzemeltetni vele, azt is lehet, és akkor mondjuk 3-4 gépes klasztereket úgy telepíteni, különböző helyeken vannak a nodok, összerakod őket, tehát persze azért egészen komolyan bele lehet merülni. Most lesz valahogy konferencia Brüsszelben is, itt vannak a pírek például, és itt van egy ilyen Project Apollo. Most nem nehéz kitalálni, hogy ki üzemelteti a Project Apollo-t, óriási fájlok vannak fent, és hát egyszerűbbnek látták megosztani a nagy érdeművel ezt így, nem pedig valami közönséges webszerveren, mert arra ráugranak, meghal. Tehát mondjuk ráugranak 50 000-en. Na most, hogyha IPFS-en csinálják ugyanezt, akkor lényegesen más a helyzet. Most van itt ilyen, hogy view van local gateway, meg public gateway. Nyilván a public gateway az azt jelenti, hogy akinek nincs IPFS kliense, az meg tudja nézni ilyen publikus átjárókon, vagy pedig aki hozzám hasonlóan rendelkezik ezzel, az view van local gateway, tehát ide replikálódik a tartalom, meg tudom így nézni. Hát be is jött a webböngésző, és akkor most a webböngészőben ezt a frontendet ezt behozom, erre rákattintok. És itt van frontend HTML. Látjuk, hogy bejött az egész. Tehát így van a NASA egyik projektje, és itt a bejelentésnél az első oldalon olvashatunk róla. Follow Project Apollo Archive on Facebook. Tehát ugye ez annyival másabb, hogyha megint lehal a meta szervere, akkor nincs semmi gond, mi ezt ugyanúgy tudjuk olvasgatni, és amíg vannak olyan IPFS nodok a hálózaton, amik ezt replikálják, addig nincs gond, mert mindenhol meg lesz ez a tartalom. De például, ugye itt írják, hogy Wikipédia is ugye fenn van, censorship resistant, tehát igen, most ez is egy nagy kérdés, hogy meg lehet-e mindent osztani IPFS-en, vagy kellene valamilyen tartalom felügyelet, hát ez is jó kérdés mindenkinek, ugye a maga dolga, hogy mit oszt meg, de hát az is érdekesség, hogy azért nyilván sok olyan dolgot elérhetővé lehet tenni, amit talán nem kéne. Na vissza a chathez. Cabal chat. Ez a másik olyan technológia, amiből például a Quiet nagyon merít, és azért szurkolok nekik, mert szeretném a messzebbre jutni, mint ez a Cabal. Itt van, hogy join the public chat, itt a Cabal, hogyha valakinek fel van a Cabal kliens, ami szerver és kliens is egyben, ugye ezeknél az applikációknál, hogyha ezt beütjük, akkor lehet csatlakozni a Cabal public chatbe például. Ez a chat már megvalósította, úgy tudom, alapszinten azt, hogy vannak moderátorok, meg itt is vannak egyébként csatornák, meg hát itt egy kicsit már több minden van, egy nagyobb múltú szoftverről van szó, viszont például a downloadsnál látjuk, hogy csak Linux, macOS és Windows van, ami azért jónak jó egyébként, de hát azért jó lenne a mobil is lenne videó, hangchat. Akkor van egy ilyenünk, hogy például ToxChat. Na most itt láthatjuk azt, hogy maga a Tox az megvalósított már nagyon-nagyon sok mindent. Itt van már screen sharing, file megosztás, hang, videó chat, csoportokat lehet létrehozni, viszont itt meg az volt a baj, hogy ahányan voltunk, annyiféle fajta kliens töltöttünk le, és hol működött, hol nem a root jogok, vagy admin jogok átadása, meg hát nagyon-nagyon sok minden meghívó nem működött, nehézkes volt, tehát ezzel is voltak bajok. Én azt látom, hogy ebből a sok kliensből, ami ennek van például, itt a downloadra, ha rányomunk, akkor hiába van meg sok mindenre, így hát frissülget, ez akkor jó, hogyha valaki pont ugyanazt használja. Vagy mindenki pont ugyanazt, tehát nem úgy működik, hogy várnánk, mint egy Discord, hogy mindenki ugyanazt kapja, tehát én ezt szeretném majd látni. De érdemes ezt a projektet is azért nyomon követni, nézegetni. Egyedül ezt a CTOX Core-t látom, tehát a konzolos TOX klienst, hogy az fejlődik folyamatosan, tehát ott mindig van valami újdonság,
ott mindig van a repóban változás, tehát mindig látom, hogy azért itt jönnek ki új dolgok. A GUI-s projekteknél meg ott nem nagyon lát. Itt van, hogy 5 napja változtattak például itt valamit. És hát ez is a Tox Chatre mutat. 2022-ben jött ki új kiadás, mondjuk, hogyha valaki letölti innen, akkor tud újat forgatni, de hát ilyen nyögvenyelős, tehát azért mondjuk a Discord szintjére még egyik se jutott el. Például én már azzal is beírem, ha mint egy jó IRC-t lehetne használni valamelyiket, úgyhogy amondó vagyok, hogy érdemes figyelni ezt a Quiet-et, remélem, hogy felnő arra a szinte, és nagyon-nagyon jól lehet majd használni, és lehet itt mindenféle fájlokat küldözgetni, meg csetelgetni, és hogyha elveszlik az akkontunk, azt is vissza tudjuk állítani majd valahogy, hogy ez is megoldódna benne, hiszen nincs egy cég, ahonnan ezt visszakapjuk. Ilyenkor reméljük, hogy nem fog elhalni félúton ez a projekt, ahogy a többihez hasonló nagy reményű szoftver. Hát én köszönöm szépen a figyelmet, és hogyha feliratkoztok a csatornámra és megosztjátok a videóimat, azt nagyon szépen megköszönöm. További szép napot, sziasztok!